Ez a Lizaveta Smerdjas csaja nagyon apró termetű lányka volt. A 20 éves teremtés egészséges, széles piros arca teljes gyengelmélyűséget árult el. Tekintete merev volt és kellemetlen, noha békés. Egész életében télen-nyáron mezítláb egy szál kendervászoningben járt. Csak nem fekete, rendkívül sűrű gyapjas haja óriási kucsmának hatott a fején, ezen kívül mindig piszkos volt a földtől, a sártól, a közé tapadt levelektől, szilánkoktól, forgácsoktól, mert Lizaveta mindig a földön, a piszokban aludt. Apja egy tönkrement földön futó beteg polgárember volt, Ija, aki erősen ivott egy jómódú gazdánál cselédkedett, anya pedig már rég meghalt. Az örökké betegeskedő és mérgelődő Ija embertelenül ütötte-verte Lizavetát, valahányszor a lány hazament. De ritkán ment haza, mert úgy élt a városban, mint egy szentőrült. Ija gazdája is, maga Ija is, sőt, városunk sok résztvevő polgára nem egyszer megpróbálták illendőbben öltöztetni Lizavetát. Valahányszor elment, következetesen levette mindazt, amit ajándékba kapott, és változatlanul mezítláb és egy szál ingben ment tovább. Végül meghalt az apja, és pusztán ezáltal, mint árva, még kedvesebb lett városunk minden jámbor emberének. Szinte szerette mindenki. Mindenki kedves volt vele, és adott neki egy-egy garast. Ha a garast adtak, elfogadta, de már is vitte és beledobta valamelyik börtön vagy templom persejébe. Lizaveta beszélni nem tudott egy szót se, csak néha megmozgatta a nyelvét, vagy makogott valamit. Egyszer egy holdfényes és meleg szeptemberi éjszakán egy helybeli urakból álló részegcsoport, 5-6 fenegyerek, nagy Tivornya után, a mi fogalmaink szerint igen későn, torony iránt hazafelé tartott a klubból. A kompánia sövénynél meglátta Lizavetát, ahogy a csalán meg keserű lapú közt aludt. A beszeszelt urak röhögve megálltak mellett, és a lehető legocsmányabb módon élcelődni kezdtek. Az egyik ficsúrnak egy egészen különös kérdés jutott eszébe erről a lehetetlen helyzetről. Tekinthet-e nőnek bárki is egy ilyen állatot? Akár most is. És így tovább. Büszke undorral valamennyien úgy döntöttek, hogy nem. Ám a csoportban történetesen ott volt Fjodor Pavlovics is. Abban a pillanatban kotnyelesen kijelentette, hogy igenis lehet nőnek tekinteni. Még nagyon is. És így tovább. És így tovább. Ez éppen akkor történt, amikor Pétervárról megkapta első felesége Adelaida Ivanovna halálának hírét. Amikor gyászalagos kalapban ivott és disznókodott úgy, hogy a városunkban sokan, még a legerkölcstelenebbek is hány inget kaptak, ha ránéztek. A
társaság egyik tagja noszogatni kezdte Fjodor Pavlovicsot, de erre a többiek csak még jobban köpködtek. Végül pedig szétszélettek, ment mindegyik a maga útján. Fjodor Pavlovics később esküvel állította, hogy akkor a többiekkel ő is elment onnan. Talán valóban így volt, ezt senki se tudja, és sohasem tudta biztosan. De 5-6 hónap múltán városszerte őszinte, sőt rendkívüli felháborodással azt beszélték, hogy Lizaveta állapotos. És azt kérdezték, hogy kinek a bűne ez, ki a tettes. Ezután még jobban védte óvta őt mindenki. Egy gazdag kereskedő özvegye pedig már április végén magához vette Lizavetát, és megparancsolta, hogy ki se engedjék, amíg meg nem szül. Éberen ügyeltek rá, de mégis az történt, hogy a legutolsó nap estéjén Lizaveta minden éberség ellenére egyszer csak elszökött, és ott termett Fjodor Pavlovics kertjében. Bizonyos fokig rejtély maradt, hogy abban az állapotban hogyan tudott átmászni a ház magas és erős kerítésén. Némelyek azt állították, hogy átvitték, mások, hogy titokzatos erő vitte át. Lizaveta, aki értett hozzá, hogyan kell sövényen át idegen veteményes kertekbe bemászni, hogy ott álljon, valamiképp felkapaszkodott Fjodor Pavlovics kerítésére, és tekintet nélkül az állapotára leugrott róla. Noha ezzel is csak kárt tett magában. Szaladtak az öreg bábáért, egy polgárasszonyért, aki épp a közelben lakott. A kisgyermeket megmentették, de Lizaveta hajnalban meghalt.